Sziasztok! Köszöntelek benneteket a CAD Professzornál. Az Archicad parametrikus szerkesztéseik között most már messze járunk, hogyha megnézitek az előző videókat ebben a lejátszási listában, akkor láthatjátok, hogy a parametrikus tárgyakat hogyan lehet szerkeszteni, néhány alapműveletet már be is mutattunk. Most ebben a videóban szeretném, hogyha látnátok, hogy ezeket hogyan lehet alkalmazni a gyakorlatban. Amit láttok, itt ez egy elkészített kis minta, nem vittem túlzásba a rajzolást, de azért mégis valahogy kinézzen. Láthatjátok, itt van benne egy parametrikus objektum, amivel foglalkoztam. Ezt fogjuk megnézni, hogy ez hogyan is épül fel. Ez egy kis teraszelem zsaluzat, a zsaluzatnál pedig vannak alapértékek, például a magassági változója, hogyha ezt lejjebb-följebb viszem, akkor lehet változtatni a magassági értékét természetesen, illetve a szélességét is lehet. A ajtó nyílást azt hozzá kellett illeszteni, ez a zsaluzat ez úgy lett elkészítve, de hát ez mit sem jelent problémát számunkra. Nézzük meg, hogy milyen beállítása van még ennek a zsaluzatnak. Van ilyen, hogy darabszám, de hány darab zsalu jelenjen meg, most ezt meg is mutatom itt, hogyha azt mondom, hogy legyen mondjuk 7 darab, de akkor több lett, és minden mást is hozott vele. Miből is áll össze egyébként ez a zsalu? Nézzük csak, van egy lapja, van neki egy rúdja, amin elfordul, és persze van felül ez a keret elem, ami a forgópontokat megfogja. Hát a darabszámot beállítottuk, beállíthatjuk még az elfordulás szögét, legyen mondjuk 45 fok, akkor bejjebb tudom csukni. Ennek egyébként van egy maximált értéke, majd ezt megnézzük. Van kétféle anyaga, a zsalulap és a felső gerenda vagy lécnek az anyaga az ugyanaz, illetve van még ez a rudazat, ami rozsdamentes acélból van jelenleg beállítva. Van még egy kiosztási távolságom, ezzel tulajdonképpen a ajtó nyílásnak, vagy ennek a zsaluzati nyílásnak a szélességét, illetve hosszát adom meg. Aztán van még egy tollszínem, ez igazából lényegtelen, de hogyha szeretnék ezzel is foglalkozni, természetesen lehet. És itt még mutatja is nekem alaprajzban, nézetben, illetve 3 dimenzióban is, hogy hogyan fog kinézni ez a kis termékem. Akkor most nézzük meg, hogy hogy épül fel ennek a menürendszere, a kapcsolati táblája. Ahogy kijelöltük, belemegyünk a File menübe, könyvtári elemek, és kijelölt param ótárgy megnyitása. Itt is vagyunk benne, van ő, minta, néz ki. Látható, hogy az origóhoz képest arrébb van csúsztatva, és ezt majd el is magyarázom, hogy hogyan, illetve itt van benne a rudazat, az pedig a végére került, annak is a szélére, hogy ott tudjon billenni, az egész pedig pozitív irányba lett építve, és a tetejére lett rátéve, pontosan a tetejére ez a keresztléc. Na nézzük! Ebből a képből nem sok mindent fogok mutatni, majd közbe egy-két dolgot. Már előre kiemeltem színekkel, hogy nagyjából miről van itt szó, és azért nem most szerkeztem meg, mert az nagyon sok időt venne igénybe, de így még talán érthetőbb is, hiszen nem közben variálgatunk, keresgélünk. Szerintem nagyon jól át fogjátok látni, mit csináltam. Először is van az alapméretezésem. Az alapméretem, itt fönt ez a paraméterek első, második és magassági méret, az, amit meg tudok adni a szoftveren belül is az alapablakban. És lehelyeztem ezt a zsalu elemnek nevezett valamit, ez egy tömb volt itt korábban, ők lettek a lapok. A lapnak vannak mérete, ugye XY és Z, ezeket a méreteket kötöttem az első, második és a magassági méretre. Látszik, hogy egy az egyben kötöttem rá, nem variáltam. Tehát amikor én átállítom ennél ezeket az értékeket, vagy akár itt benne ezeket az értékeket, a magasságot, az első és a második számot, akkor azt a számértéket állítom be, amit ott meghívtam. Ez az első, második és magasság, vagyis XYZ méret. Tehát ez csak a zsalu elemre, a lapra vonatkozik. Ennek a lapnak van még felülete, ezt a felületet egy egyszerű kapcsolóval meghatároztam, itt van a felület, ő fa lett, és azt mondtam legyen igaz, tehát ő egy beállítható érték lett. Adtam egy tollszínt is, mert engem nagyon zavar sokszor a zöld színű itt a kerete, nem néz ki jól, úgyhogy adtam egy külön tollszínt is, ezt, hogy beállíthatóvá teszem-e vagy sem, az a mi dolgunk. Egy láthatóságot kapcsolhatnék, még erre nem tettem semmit, nem akarom kivel kapcsolgatni, hogy látható, nem látható. Elem ez mindig legyen látható, ez egy elem, zsalu elem, ez jó, ez itt. És van egy transformáció, na itt kezdődtek
komplexebb dolgok. Szeretném, hogy ebből az egy darab zsalulapból több minden is legyen, több darabot hozzak, sorakoztassak, sokszorozzak. Annak lesz egy szabálya, illetve szeretném elmozdítani, hiszen ahogy láttuk, itt nem a szélén van, a nulla pontjában, hanem a közepére került. Ráadásul mindkét irányban X és Y-ban is itt lehet látni, hogy közepére került ez a zsalulap. Ezt hogyan csináltuk? Na nézzük végig. Először a könnyebb dolgot nézzük meg, az eltolást. Ez egy áthelyezés lesz, csak nincs előtte sokszorozás, és az áthelyezést azt meghatároztam az első változó, alias X irányban. Látszik is, hogy egy osztásom van, ez azt jelenti, hogy az első változónak a felével, úgyhogy egy kettes osztást tettem be, az első változónak a felével mozdítottam el, méghozzá negatív irányban. Itt beírhattam volna neki mínusz, de akkor az nem jó, mert az eredeti értéken pozitív, és hogyha azt osztom kettővel, akkor is pozitívat kapok, szóval hiába írok mást. Legfeljebb az osztásnál beírhatnám a mínusz számértéket, azt megcsinálom, hogy -2, nézzük, ugye akkor a másik irányba tolja el, de én ezt pozitívan akartam tartani, úgyhogy ez plusz érték, és betettem egy negatív, egy negáló kapcsolót is, de a kapott értékemet mindenképpen mínuszolja. Ezt csak azért tartottam fontosnak, mert akkor így látjátok, hogy ezzel is lehet játszani közben, és akkor egy értéket mindenképp máshová is ki tudok olvasni, ennek meg később lesz is jelentősége. Aztán, ha megyünk tovább, ugye ez az áthelyezés X kapcsolójára kötöttem, és kiemeltem a változást ebbe a kombinációba, de több transformációt is végeztem ezen a zsaluzaton, összesen 3-at, ezt kötöttem össze, így tudtam bekapcsolni a transformáció menüpontba. Nézzük a következőt. Az X irányú elmozdításom megvan, nézzük a másikat. Van egy elfordulásom is, ez hogyan jön létre? Nagyon könnyű lesz. Van egy elfordításom, ugye ez a Z körüli elfordítás, itt van. Z körüli elfordításhoz egy szögváltozóra van szükségem, ez meg itt van elől. A szögváltozót én beállíthatom, és adtam neki egy határértéket, ugye nem jó, hogyha egymásban érnek a darabok, amikor elfordulnak, ezért valameddig tudjon csak csukódni, és ne teljesen. Illetve nekem jó, hogyha csak az egyik irányba tudom csukni, de a másikban nem szeretném. Ehhez két kapcsolót hoztam. Az első lesz a határértékezés, a limit, ez lesz a minimum érték, vagyis beállítottam a legnagyobbat, a 70-et, és én a minimum értéket fogom változtatni. Itt ugye mehetek 30-40-10 fokonként ugrik, 50, 60, 70, és nézzük meg, nem tudok tovább menni, mert ugye ott 70 fok volt beírva. Menjünk a másik irányba. Hulla. És ha elkezdem csökkenteni, akkor is az előző irányba fog fordulni. Ennek pedig az az oka, hogy erre rákapcsoltam egy abszolút értéket. És akkor csak egy irányba tudom befordítani. Tehát bármelyik irányba megyek el, plusz vagy mínuszba, mindenképpen 70 fokot tudok forgatni, és mindenképpen plusz irányba, mert abszolút értékbe fogja hozni ezt. Ha megvan ez a kapcsolatom, szögelfordításra Z körül megvan, tehát a függőleges tengely körül forgok, kombinációba be, transformációba be. Megvolt az elmozdítás, és megvolt a forgatás. Nézzük meg, hogy hogyan csináltam belőle sokat. Hát úgy csináltam belőle sokat, hogy azt mondtuk, hogy ez egy eloszlás lesz, és én eloszlást használtam, ami itt lesz kicsit följebb. Azt mondja, hogy ugye itt van a szám eloszlás az alján, ennek a kicsi menü résznek, azért mondtam, hogy följebb, ugye, mert ez majdnem hogy a legfelső részén van. Itt láthatjátok számeloszlás, ez azt jelenti, hogy egyenletesen fog eloszlani a zsaluzatom. Ennek van egy kezdeti és egy befejezési pontja, meg egy darabszáma. X irányban akartam kiosztani őket, ez meg is van. A kezdethez beállítottam egy számváltozót, a befejezéshez is egy számváltozót, és a darabszámhoz is állítottam be egy számváltozót, ez egy egész szám lett, és ennek adtam egy határértéket, ne csak egy zsalum legyen, hanem legalább 2. Nézzük először a darabszámot. Ha én csökkentem a darabszámomat, ugye akkor nem fogja persze kitölteni a helyet. Olyat is lehet csinálni természetesen, hogy ennek a változásával együtt, mondjuk ez egy szorzóként be lesz kötve máshová, és akkor mindig megnöveli ennek a zsalulapnak a hosszát. Bármit csinálhatok. Nagyjából be tudom állítani a zsaluknak a számát, akkor el is tudom találni, hogy még ember is átférjen közöttük, illetve hogy még le is árnyékoljon. Állíthatjuk a
zsaluknak a szögét is. Megnézhetjük, hogy merre fordul el. Nézzük meg, hány darabban néz ki jól. 5 darabnál, 6 darabnál, 7 darabnál még jól is néz ki. Itt a szokásos szögeket, amit megmutattam is, hogy lehet fordulni, merre lehet fordulni, hogy néz ez ki majd. Ezt lehet menteni. Amit itt beállítunk, az mondhatnánk, hogy lehet alaphelyzet, de igazából teljesen mindegy. Úgyis át fogjuk állítani magán a beillesztési felületen. Mi van még ebben a kapcsolatban? Ugye a számváltozónál van egy maximális értékem, ez a befejezés, és nézzük meg a szám minimumot, azt mi hamisra állítottuk, tehát nem állítható, ezt ide is írtam zárójelbe. Ez azért fontos, mert nem kell mindent a felhasználónak az orrára kötni, ez lehet nyugodtan egy nem megjelenített érték, és azért jó, hogyha már van benne itt egy ugye, szám, ezt rögzítettem, mert akkor nem a számeloszlásban kell feltétlenül beállítanom, persze itt is betehetném, de így akkor egyértelműbb számotokra is, hogy van külön egy olyan változó, amit nem jelenítek meg, de mégis használom. És a számváltozót, itt a maximumot, amit ugye a leghosszabb értéket be tudok állítani, azt viszont igazzá tettem, tehát a teljes nyílásnak a hosszát azt én határozom meg ezzel. Ha növelem, akkor menni fog arrébb ez az egész, és akkor itt értelme van már annak, hogy soroljak több zsalulapot is. Egyébként pedig ennél az alapértéknél, a 3,5-nél mondjuk, az 5 darab láttuk, hogy elegendő. No, hát így meg is van nagyjából a sokszorozás, ugye már csak a darabszáma, ami hat itt az áthelyezésünkre, az áthelyezés után transformáció, kombinációba be is mehet is a grafóra. Ez ami még itt be van kapcsolva, mert máshová is vannak ezek kapcsolva, fölfelé, lefelé mennek vonalak. Van egy forgórúdunk, ez itt ez a függőleges ezüst szürke vagy szürke, mindegy, hogy gondoljátok. Ez az, ami rákerült ide a szélére, tehát ezt is el kellett mozdítanom. Talán belátható, hogy az elmozdításom az a zsalulapnak a felével történt meg. Ez azért fontos, mert így akkor pontosan tudom pozícionálni, és ha növekszik a zsalulapom, akkor ez is arrébb fog vele együtt kerülni. Hogyan lehet megoldani, hogy legyen közöttük kapcsolat? Hát ugyanazt a változót, bemenetet kell rákötnöm a másikra is. Kezdjük itt. Itt a forgórúdnak maga az alakja, ugye ez egy henger volt, innen illesztettem be a hengerbe, szépen, és ennek van egy magassága, a sugarát nem változtathatjuk, erre most már változót sem kötöttem, ez egyszerűen csak benne van, egy 2 centis sugara van. Van egy alap magassága, de ez teljesen mindegy igazából. Van egy láthatósága, van egy tollszíne, és felületnek megadtam egy forgórúd változót, ami miatt ilyen rozsdamentes acélszíne van. Ez is igaz, ugye, tehát ez is változtatható belül. A magasságra kötöttem, egy összeadás van, a Z értékemet, ami a zsalunak is a magassága, itt látszik is. És csak azért, hogy láthassátok, a felső lécet én most ki fogom kapcsolni. Azt nem látható. Hogy túllógatjuk, hogy belelógjon abba a felső lécbe. Most mondhatnátok, hogy hát felesleges, ha úgyse látszik. Persze, de tervezési szempontból azért nem baj, hogyha valójában úgy néz ki, ahogy ennek ki kell néznie. Most csukló szerkezetet egyebet nem tettem rá, motor sincs rajta valóban megfogantyúk, de higgyük el azért, hogy ha a valósághoz közeli rajzot szeretnénk csinálni, akkor érdemes ezeket jól elhelyezni, ezért túllóg, és ezt az értéket hoztuk itt egy másik egy másik számkapcsolattal. Ezt pedig úgy csináltuk meg, hogy a zsalulapnak a magassági értékét bekapcsoltam. Jön a vonal sokat. Itt is van egy összeadásra, ahol egy picivel 5 cm-en megnöveltem. És így jön be a magassága. Van még rajta transformáció. Hát persze, 2 transformáció is van rajta, itt látható, hogy össze van kombinálva a 2. Az egyik maga az áthelyezés, de mert nem mindegy, hogy hol van. Ha alaphelyzetben lenne, akkor oda kerülne az XY taggelnek az origójába, és ráadásul a középpontja kerülne az origójába. Nekünk meg ide a szélére kell, és ott még el is kell csúsztatnom, hogy a forgáspont megfelelő legyen. Ehhez bekapcsoltuk egy áthelyezésre, ami X irányban eltolta. Ezt még létrehoztuk valahogy, nézzük meg, mi történik.
van neki egy ilyen értéke, hogy első változó, x érték, fölléptetem, ugye az x változómat azt itt adom meg, egy első méretem van, x értéken van, ami a zsarulapnak a szélességét adta meg. És hogyha én ezt ide behúzom, akkor úgy kerül ide a szélére oldalra, hogy van egy osztásom, zsarulapnak a felét veszem, mint távolságot, tehát mozdíts el innen erről a vonalról kifelé, a zsarulapnak a felével, tehát a középpontja már jó helyre kerül, és negatív értékkel, itt is adhattam volna mínuszosztót, de most negatív értékkel játszok, hogy egyértelmű legyen, mi történik, különben keresgélni kell. Elmozdítom mínusz irányba, ugye ez a kapcsolótábla felé, ez a mínusz irány, ez pedig a másik a plusz, így akkor az áthelyezés megtörténik. Hogyan lesz belőle ugyanannyi, mint amennyi a zsarulapok száma? Látható, hogy velük együtt mozog ez is. Hát egy transformáció, és vajon mit kötök rá? Persze, hogy ugyanazt a számeloszlást, amit a zsarulapokra is kötöttem, úgyhogy innen mehet ebbe is, ahogy ezt néztük, és megy a másikba is, rögtön ott van benne a forgódútnak kiosztása. Tehát nem kell két kiosztást csinálni, hanem egyet összekapcsolhatok igazából bármennyi elemmel. Na, ezzel is meg vagyunk. Mi van még? Van fönt egy keresztlécünk. Ez hogy jött létre? Ez a felső keresztléc, vagy keresztléc, mindegy, hogy minek nevezzük, ez ugye olyan hosszú, meg egy pici, mint amilyen hosszú maga a zsalúzatos szerkezetem, ez a lapocskás. Ennek be kell csukódnia alá, ezt ellenőrizhetem, hogy hogy néz ki, főleg, hogyha elfordulok mondjuk egy ilyen felülnézeti képre, valami értelmesre, és megnövelem a szögelfordulásomat a maximális értékig, akkor megnézhetem, mennyi helyre van szüksége. Kb. Ennyi, ugye? Persze, hogy a normális számértékekkel dolgozom, meg mondjuk be lehet csukni teljesen 90 fokba, akkor ezt sem kell számolgatnom, méricskélnem, hanem tudom, hogy mennyi, de mondjuk nagyjából ennyit szeretnék, nem baj, hogy hátfúj rajta a szél, most nem ez volt a feladat. Tehát idáig tart. Ez meg is van. Ez mennyi volt? Nagyjából annyi volt, mint egy zsarulap, meg még egy kicsi. A másik oldalon is volt egy hézagom, ugye el kell, hogy érjen a kiosztásom végéig, és még egy kicsi. Ezt egy tömbbel oldottuk meg. Önmagában ez a keretléc vagy keresztléc, ez egy tömb volt, és a tömbnek vannak méretei. Milyen méretei vannak? Az X és Y és Z méret közül az Y és a Z értéket határoztam meg. Ez pontosan 10x10 cm-es lett, és az X méret hiába van megadva neki 1 méternek, ugye ez azt jelenti, hogy az első távolságot éppen hogy csak lefedné, de eleve nem jó nekem, ráadásul nem az origóból kell kezdjem, hanem arrébb, és nem alulról, hanem ráadásul a tetején, pontosan a zsalulapnak a magasságán. De jó ég! Na, mi történik? Azt mondja, hogy az X értékben, hogy milyen hosszú legyen, úgy határoztam meg, hogy össze lett kapcsolva az első méretemmel, ott van, egy összeadásba, és össze lett kapcsolva a maximált hosszúsággal, egy másodikkal. Miért van benne mégis még egy összeadás? Azért, hogy ne az origóból kezdje, illetve hogy itt meghosszabbítsa a végét. Na, mi történik? Azt mondja, hogy van egy szám maximumom, ugye? Hogy milyen hosszú legyen az egész zsaluzati kiosztásom. Az összeadásban 1 méterrel növeltük meg ezt a távolságot. Ezt még hozzáadom az első méretemhez. Ebben az összeadásban nincsen benne most éppen semmi, mert a másikat hozza bele. Ugye? Nem írtam be 0-0, tehát felülbíráltam. Vagyis a száma maximum plusz 1-et még hozzárakja az első méretemhez, így jön ki a végeredmény. Ott van az X értékem, és akkor így mindenki jól jár. De mégis miért kezdi hamarabbról, és miért nem innen lentről és a nullapontból? Azért, mert van rajta egy áthelyezés transformáció, ami pedig úgy jön ki, hogy ha megvan az X értéken teljes hosszom, akkor a Z magasság változóval följebb mozdítom, pontosan rákerül a zsaluzat tetejére, Z irányú eltolás, és a második értékemet behozom kapcsolatba, elosztom kettővel, megállom, hogy jó irányba mozogjon, és egy kivonással elmozdítom, hogy még 5 cm-rel arrébb kerüljön, majd ezt teszem be az Y irányú eltolásba, és így kapom meg azt az eredményt, hogy nem csak, hogy hamarabbról kezdi, azt mindjárt mondom, hogy az X irányba miért mozdult el ennyit, hanem még
befelé is beugrattam, innen ha megnézzük, akkor látszik, hogy ez a forgórúd, ez nagyjából a közepére esik. Hát ez is egyébként a szélére került volna, úgy meg sem értem. És akkor miért mozog el X irányba? Itt van a megoldásom. X irányba 1 méterre eltoltam. Ez egy állandó érték, senkinek az órára nem kötöm, nem mondom, hogy azt állítsa át, nem is kell. Ez egy állandó érték lesz. És maradt az utolsó pont, ami még itt nem volt tisztázva, a felület. A felületet pedig hozzákapcsoltam a zsalúelem felületéhez, tehát a két elem ugyanolyan. Ha szeretnénk külön kapcsolóra tenni, tegyük. Ott itt már tollszint, azt is csak ezen belül állítottam be, nem is kapcsoltam hozzá toll, de megtehetném. Gyorsan összegezzünk. Van nekem 3 alapváltozó, X, Y, Z. Ezeket mindenféle kapcsolatokkal, matematikai műveletekkel hozzákapcsoltam eltolásokhoz, sokszorozásokhoz. A végeredmény az lett, hogy lett nekem több darabom, ez a sokszorozás, számeloszlás, és lett nekem egy olyan hosszú létszám, amelyik figyeli ezt a darabszámot és annak a hosszváltozását. Ezt is itt a sokszorozás elején határoztam meg, és bekapcsoltam egy matematikai összefüggésbe. És van egy rudazatom, ami figyeli a zsaluzat magasságát, és ugyanolyan darabszámban lesz kiosztva a áthelyezés számeloszlás kapcsolat miatt, mint a zsaluzatoknak a száma. Hát látjátok, hogy az alap dolgokat használtam fel, de jó bonyolult kombinációk, csatlakozások jöttek létre. Egész egyben mozog, akkor aztán lehet látni. Minden vonal mozog a másikkal. Arra érdemes lehet figyelni, hogy szép legyen, átlátható legyen egy kapcsolat, hogy mi merre mozog el. Tehát a sok keresztvonal miatt ez egy idő után nagyjából kivitelezhetetlen lesz. Azért mondjuk ilyen vízszintes egyberendezésekkel lehet játszani, függőleges egyberendezésekkel, igazításokkal lehet játszani. Itt is mondhatom, hogy igazítás, ha jól jelölöm ki ezeket a darabokat, akkor fel is ajánlja. Igazítás az ablakhoz, vagy középre. Én dolgom, meg magát a képernyőt is igazíthatom. Szóval bárhogy, ahogy akarjátok, meg érdemes egy csoportosítást is használni, mert akkor átláthatóbbá tesszük az egészet. Itt ez azért marad ki a csoportosításból, mert ez egy független dolog, mivel mind a két helyre bemegy, hiszen van egyszer egy áthelyezésem ott, illetve egy áthelyezés itt, és ez a osztásérték, ez a 2 osztásérték. Na, lehet, hogy ma maradt kérdésetek, de remélem, hogy azért mégiscsak mindenre tudtam választ adni. Így épül fel tehát igazából ez egy egyszerű parametrikus tárgy, és az alapműveleteket használtuk fel mindenhol. Ha végeztetek, akkor egy OK-val el tudjátok majd menteni, illetve egy Ctrl-S-sel is el tudjátok menteni, és akkor a meglévő beállításaink azok aktuálisak lesznek majd az adott beillesztési területen. Meg is mutatom, hogy ez hogyan néz ki akkor, de itt van a megoldásunk, erről készíthetünk egy gyönyörű képet is, hogy éppen ezt szeretnénk, mindjárt meg is mutatom, illetve a videó elején már láthattátok. Remélem, hogy tetszett a videó, azt is remélem, hogy nagyon hasznosnak találtátok, így akkor most már látjátok, hogy hogyan lehet alkalmazni az alapműveleteket egy összetettebb valaminél. Ha tetszett, kérlek, hogy nyomjatok egy lájkot, nagyon örülünk ennek mindig, ne felejtsetek el feliratkozni a csatornára. Ha új információkat szeretnétek látni, akkor nyomjátok meg a csengettyűt, nyugodtan írjatok kommentet, ha valamire még kíváncsiak vagytok, vagy nem volt valami világos, vagy van saját ötletetek, annak is mindig örülünk, illetve várunk benneteket a képzéseinken, ahol hasonló és még ennél sokkal több információt osztunk meg veletek. Köszönjük, hogy megnéztétek a videót, a következőben találkozunk. Sziasztok!